Van egy régi mondás, szerelem első látásra, de mi van akkor, ha ez a szerelem az interneten keresztül köttetik? Akkor is érvényes a régi recept, miszerint az első benyomás után legfontosabb a másik belső énjének kiismerése. Vagy pont ellenkezőleg, a neten mindenki azt állít magáról, amit nem szégyel. Így bebújhatunk akár Don Juan vagy Pamela Anderson bőrébe is. Kinek mi a gusztusa? Egy biztos, a személyes találkozónak előbb-utóbb létre kell jönnie. Ha igen, akkor eljön az igazság pillanata. Ha nem, akkor marad a virtuális szerelem. Mindenféleképpen szükség volt arra, hogy ismerjük egymást előtte, és már hát nagyjából ismertük egymást, csak nem voltunk nagyon nagy beszélgető partnerek, de láttuk egymást. Szoktunk tervezgetni, hogyha el fogjuk végezni a főiskolát, akkor talán egy helyen fogunk tanítani, tehát egy helyen fogunk dolgozni, aztán később összeköltözés is szóba jött már, de ez még nagyon képlékeny. Az interneten az ember bármit elmondhat magáról, és lehet, hogy a fele se igaz annak. És ugye meglátod személyesen, akkor szerintem így az első kontaktus nagyon fontos az emberek között. Tehát, hogy az első pillanatban mit érzel, hogy meglátsz, és mikor interneten beszélgetek, akkor az nem biztos, hogy átjön. Nem annyira személyes szerintem. Internetes társkereső. Nincs levél. Ellátogattunk az internetes kapcsolatteremtés egyik mekkájába, egy debreceni internetkávéházba. Kíváncsi voltam, kik és miért próbálkoznak ezzel a módszerrel. Van ennek valamilyen rejtett oka? Nem feltétlenül azért, mert a buli helyeken szégyellős voltam, vagy nem mertem volna esetleg oda menni valakihez. Úgy fogtam fel ezt az egészet, hogy ez is egy lehetőség. Amikor vége lett egy komolyabb kapcsolatomnak, hát úgy döntöttem, hogy megpróbálom kíváncsiságból. Társkeresős oldalból eddig 3-4 párkapcsolatom lett, az összes többi csak futókaland, de hát ezekre jók tulajdonképpen, nem komoly kapcsolat céljából. Most már nagyon elegem van belőled. Áruld el, hogy ki vagy és mit akarsz. Az egy kicsit más világ. De akik ott fent vannak, azok tudják, hogy csak azt. Tehát ott nem vágyik senki komoly kapcsolatra, senki nem keres férjet, szeretőt, barátot, élettársat. Ott tényleg mindenki arra megy rá, és ott egy kicsit lazább is úgymond, ott a korkülönbséget csak kell annyira nézni, mint a komoly kapcsolatnál. Szeretem a levelező társamat. Szerelmes vagyok Mikébe. Az internetes kávéház vezetője szerint egyre többen használják az ismerkedés e formáját. Be van fagyasztva. Az e-mail le van tiltva, nem? A franc egye meg. Az érem másik oldalához hozzátartozik az is, hogy sokan elutasítják ezt a módszert, és nem helyeslik az internet igénybevételét társkeresésre. With no lights on, with all our masons. I hope the smoky man's in this one like Harrison Ford. I'm getting frantic, like Sting of 10 trick, like Snickers guaranteed to satisfy, like Kurosawa, I make mad films. A statisztikák azt mutatják, hogy elsősorban nem a fiatal korosztály fordul ehhez a módszerhez, hanem inkább a 25-45 közötti emberek keresnek ilyen módon párt. Szia! Honnan ismerjük egymást? Bővebben. Az internetes társkeresés veszélyeivel is tisztában kell lennünk. Sok esetben nem látjuk, kivel társalgunk éppen.
Egy biztos, bármilyen formáját is választjuk a társkeresésnek, előbb-utóbb elkerülhetetlen lesz a személyes kontaktus. Szóval, ha félénk vagy éppen túl vagy egy szerelmi csalódáson, nyugodtan lehet segítségül hívni az internetet is a nagyő keresése céljából. Azzal azonban mindenki legyen tisztában, hogy sok veszélyt rejt magában a virtuális világ, és semmi nem pótolhatja a valódi találkozást.